Hamarosan itt a Valentin nap, és ilyenkor sokat beszélünk arról, hogy milyen legyen a ruhánk, milyen legyen a sminkünk, milyen legyen a frizuránk, hogy tényleg jól és csinosan és szexisen nézzünk ki a szerelmesek napján. De van valami, ami szerintem ennél sokkal izgalmasabb, hiszen kettős élete van, és ez nem más, mint a fehérnemű. A fehérneműnek ugye két szerepe van, hiszen van egy praktikus része, hogy jól nézzen ki rajtunk a ruha, tehát hogy támogasson, ahol kell, slankítson, ahol kell, tehát hogy tényleg a ruha tökéletesen álljon rajtunk, ebben a fehér neműnek nagy szerepe van. Viszont van egy teljesen más funkciója is, ami Valentin napon azért nagyon aktuális, hogy jól nézzen ki rajtunk ruha nélkül is. És ez a kettős szerep nagyon érdekessé teszi, mert azért nem könnyű olyan darabokat találni, amik tényleg praktikusak, jól áll rajtunk a ruha alatt, vagyis jól áll tőle rajtunk a ruha, illetve jól nézünk ki benne, hát ruha nélkül is. Mert azért lássuk be, hogy kevés olyan fehérnemű van, ami jól néz ki önmagában, és képes láthatatlan lenni a ruha alatt. De Valentin nap ide vagy oda, szerintem érdemes erről a témáról beszélni, érdemes megismerni a trendeket, mert a trendek pontosan ezt a kettőséget próbálják értelmezni. De mielőtt tovább mennénk a trendekhez, és mielőtt elkapcsolnál és legyintenél, hogy ne viccelj már, hát az én testemre nem lehet szexi fehérneműt tenni, majd ha lefogyok, vagy ilyen leszek, vagy olyan leszek, akkor állj meg egy pillanatra, mert szerintem itt van egy nagyon-nagyon fontos dolog, amit tisztáznunk kell, mert van egy nagyon régi beidegződés bennünk nőkben, hogy fehérneműt, szép fehérneműt csak akkor szabad viselni, vagy azoknak szabad viselni, akiknek a teste megérdemli ezt, akinek a teste az úgymond készen áll egy ilyen fehérneműre. Hogyha megfelel a tested egyfajta elképzelt ideálnak. És szerintem ez a legnagyobb félreértés, amit sikerült legtöbbünknek kollektívan elhinni. Mert hogy a fehérnemű az nem egy jutalom a tökéletes testért, hanem pont fordítva, a fehérnemű szerintem inkább egy eszköz, hogy a nem tökéletes testedből is előhozd a lehető legjobbat. Én úgy gondolom, hogy a férfiaknak a nagy többsége nem feltétlenül a tökéletes testet találja szexinek, hanem inkább azt a testet, amiben, kényelmesen és magabiztosan érzi magát a tulajdonosa. Tehát annyira magabiztosnak érzi benne magát, hogy még annak ellenére, hogy esetleg nem az ideális, feszes, habos, friss, fiatal test, ennek ellenére érzi magát annyira komfortosan benne, hogy képes szép, szexi, kihívó akár fehérneműt felvenni rá. Szerintem ez a magabiztosság, önazonosság, jól érzem magam a testemben feeling a legszexisebb. De hát én ezt csak nőként gondolom így, mert én nagyon sokszor nézek nőket, olyanokat is, akik kicsit gömbölydedebbek, kicsit, nem, a társadalom szemével nem a legideálisabbak, tehát tényleg ilyen igazi nőies alakjuk van, és elképesztően szépnek és szexisnek látom őket. Sokkal, és én azt hiszem, hogy ez abból fakad, hogy ezek a nők képesek viselni a testüket, és itt most teljesen mindegy, hogy gömbölyded, vékony, fiús testről van szó, teljesen mindegy. Szerintem az, hogy hogyan érzed magad ebben a testben, az nagyon-nagyon fontos, és hogyha szereted a tested és jól érzed magad benne, akkor igenis becsomagolhatod ezt a testet egy szép fehérneműbe, nem csak Valentin napon, hanem bármelyik nap. És ahogy beszéltünk már ugye a trendek kapcsán arról, hogy mennyire fontos a mostani trendekben az egyediség, az önelfogadás, az önkifejezés, a fehérnemű trendek is egyre inkább ebbe az irányba mennek el, és legelsőként azt a trendet szeretném megemlíteni, ami az én szívem csücske, és ez a kényelem. A kényelmes fehérneműknek a trendje. Egyre inkább ebbe az irányba megy el a hétköznapi fehérneműknek a divatja, hogy minél kényelmesebb legyen, és persze szép is, tehát nem azt jelenti, hogy egy kinyúlt pamutbugyiba kell rohangálnod, hanem rengeteg olyan szép és minőségi fehérnemű van,
akár csipkés, színes, rengetegfélét lehet kapni, ami kifejezetten a kényelemre épül. Manapság már nem muszáj olyan melltartóba feszengeni, ami itt beszúr, ott bevág, itt bök, ott bök, és bevág a húsodba, hanem tök jó olyan melltartókat lehet kapni, amiknek vastag pántja van, nincs benne semmi varrás, tehát gyakorlatilag egy anyagból van kialakítva az egész, és mégis nagyon jól támogat, nagyon szép dekoltást tud kialakítani, sőt, sokszor ezek a fehérneműk sokkal jobban formálják az alakot, mint a sokkal szexisebb társai, de ezeket is lehet már kifejezetten szép, nőies, akár szexisnek is mondható stílusban kapni. Én azt hiszem, hogy a legutóbbi 2 évben szinte csak egyszer volt rajtam ilyen nagyon szipi-szupi, kosaras, pusápos melltartó. Az év legnagyobb részében én ezeket a típusú melltartókat preferálom, mert tényleg gyönyörűeket lehet belőle kapni, csipkéset, színeset, mindenfélét, de megvan az a nagy előnye, hogy kényelmes. Úgyhogy ha te is a kényelmet választod, akkor nézegessél ilyen típusú melltartókat, szivacsbetéteset is lehet kapni. Én is azt szoktam hordani, és úgy fel tudja push-up-olni a dolgokat, hogy ihaj, szóval 2 az 1-ben. Én abszolút erre a trendre szavazok, úgyhogy halleluja, maradjon itt velünk, ameddig csak lehet. A következő trend az a játékos részletekről szól, és egyébként ez nagyon jól kapcsolódik a kényelmes trendhez is, mert ebben is lehetnek játékos részletek. Csipkék, hímzések, áttetsző rétegek, masnicskák, tehát ez egyfajta romantikus újragondolása, vagy átgondolása a fehérneműknek, amik egyébként a kényelmes irányzatban is előfordulhatnak, és lehet akár egyfajta kislányos feelingje is. Ezek a részletek nem feltétlenül csak a csábítás... Úristen, ugye megörülök. És ami nagyon érdekes, hogy ezek a részletek nem feltétlenül csak a klasszikus csábításról szólnak, hanem sokkal inkább a személyiségről, az egyediségről, az érdekességről, arról, hogy akár hétköznap is felvehetsz egy fehér neműben is különlegeset. Az egyik legizgalmasabb trend szerintem, amikor a fehér nemű nem marad a ruha alatt, hanem előlép, mint egy teljes értékű ruhadarab. Brálettek, vagy ilyen kicsit többet takaró melltartók egy sima blézer alatt, csipkebádik, áttetsző rétegekkel díszített kis melltartószerű toppok, csipke melltartó egy átlátszó ing alatt, fűző, mint egy top akár, és ezek gyakorlatilag fehér neműk, amik styling elemmé válnak. Ez nem egy ilyen kiabálós módon képzeld el, hogy egy szál fehér neműbe flangálsz az utcán, hanem csak ilyen nagyon kis finoman kivillantva azt a fehér neműt. Kényelmesnek a totál ellenkezője, a következő trend, a Go Big or Go Home. Ezek abszolút díszítettek, egyáltalán nem visszafogott, egyáltalán nem praktikus, hanem ilyen nagyon brutális vizuális jelenlétre épít. Itt aztán gondolhatsz tényleg mindenre, csipkerátét, gyöngyök, kövek, tehát tényleg minden, amit fehér neműben el tudsz képzelni, mindenfajta díszítés, az itt jöhet. Egyébként ez is megjelenhet akár ugye a külső ruházatban is, de minél díszítettebb, minél extrább, minél csábosabb, annál jobb. Ezek a darabok nem annyira funkcionális darabok, hanem inkább egy esztétikumra épülnek. Korábban volt egy ilyen nagyon erős elvárás, hogy fehér neműre gondolunk, akkor szetben gondolkozunk, tehát mindig összeillő szetben kell megjelenni. Nekem is a nagymamám mindig ezt mondta, hogy a bugyi melltartó az egyformának kell lenni. Hát manapság ez a szabály, ez már teljesen megdőlni látszik, hiszen már eleve nem is így vásárolunk, mert eleve hülyeség, hiszen nem biztos, hogy a bugyi meg a melltartó mérete az ugye egyezik, úgyhogy külön vesszük a melltartót, külön vesszük a bugyit, és ezáltal akár különböző színű darabokat is össze lehet kombinálni. Szóval megjelenik a fehér neműnek a szabad használata, hogy nem vagyunk korlátokhoz kötve, nem kell mindent szedben megoldani, és ezért most óriási divat a színes fehérnemű. Tehát úgy képzeljétek el a színes fehérneműt,
hogy önmagában is színes, hogy egy mit tudom én, kék színű bugyi és narancssárga csipke rajta. És akkor ahhoz felvehetsz egy narancssárga felsőt, vagy egy piros felsőt, szóval, hogy a színek játéka az megjelenik magában a fehér neműben is, de össze-vissza is kombinálhatod őket, és ettől lesz egy ilyen nagyon játékos, egy nagyon laza, egy nagyon fiatalos hatása. Szóval ez is abszolút az egyediségről szól, hogy nem vagy megkötve szabályokkal, úgy tudod keverni, kavarni a fehér neműdet, ahogy szeretnéd, és nyilván azért az ízlés itt is bejön a képbe, hogy ebben a szín orgiában mi az, amit te választasz magadnak, és mi az, ami rád lesz jellemző. Hogyan tudod ezt ízlésesen összekavarni. Az áttetsző rétegeknek most óriási divatja lesz, említettem már egy kicsit korábban, tehát az áttetszőség az mindenhol meg fog jelenni. Ez lehet mesh, tül, csipke, minden, ami kicsit áttetsző, az divatos lesz, úgyhogy aki nem szégyenlős a fehér nemű terén, az nagyon jól ki tudja ezeket használni. Szerintem gyönyörűek egyébként. Nyilvánvalóan ez olyan lányoknak, hölgyeknek való, akinek mondjuk nem kell nagy támogatása mellrészen, de akár bugyiba is lehet ilyet választani, bodyban is lehet ilyeneket választani, úgyhogy nagyon jól lehet játszani ezekkel az áttetsző részletekkel, és szerintem ennek az áttetszőségnek is kifejezetten erős fizikai, fizikai is, ebben biztos vagyok. De nagyon erős pszichológiai hatása van, mert ez is egy ilyen nagyon erős magabiztosságot árul el a viselőjéről. Bocs, hogy megszakítom itt a fehér nemű mustrát, de hát lehet, hogy először jársz a csatornán, és mindenképpen szeretnék neked bemutatkozni. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és ezen a csatornán sminkkel, divattal, stílussal, életstílussal foglalkozunk, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor nagyon biztatlak arra, hogy iratkozzál fel a csatornára gyorsan, nyomd meg a kis csengőcskét is, mert nagyon klassz videókkal készülök, és így értesítést kapsz, hogyha új videót töltök fel. Előre is köszi. A trendek kapcsán, a ruhatrendek kapcsán már beszélgettünk arról, hogy mennyire jönnek vissza a történelmi nő ideálok. Beszéltünk az Art Deco-nak az újraéledéséről, beszéltünk a gótikáról, és egyébként ez nincsen más, hogy a fehér neműkben. Itt is abszolút divatosak lesznek a vintage fehér nemű stílusok, fazonok, fűzők, magas derekú bugyik, retroszabások, sok basszus, megint lemerült a kamera, nyilvánvalóan nem szeret engem ez a kamera. Úgyhogy megint fogalmam nincs, hol tartottam, na mindegy, de valahol a vintage daraboknál, ha jól emlékszem. Szóval ezek a kicsit történelmi jellegű, vintage hatású fűzők, magas derekú bugyik, kicsit 50-es évekbeli melltartók, ezek nagyon divatosak lesznek. Nyilvánvalóan ez nem a praktikumról szól, hanem sokkal inkább az esztétikumról. És végül a legfontosabb, a mindennapos luxus. Az, hogy a fehér nemű, az nem csak különleges alkalmakra, nem csak Valentin napra van, hanem akár a mindennapokra is. A szép darabokat is hordjuk minden nap. Nem kell várni Valentin napra, meg a házassági évfordulóra. Nyugodtan hordjunk szép fehér neműt egy sima kedd délután is. Mert végső soron a fehér nemű az nem valaki másnak készül, hanem neked, hogy te jól érezd benne magad, hogy neked adjon szexiséget és magabiztosságot. Mert én ezt abszolút úgy látom, hogyha valaki egy olyan fehér neműt visel, amiben jól érzi magát, az bizony kívülről is látható, és nem feltétlenül azért, mert kívül hordja a fehér neműt, mint én, hanem azért, mert ad egy olyan tartást és magabiztosságot és önbizalmat, amit bizony lehet látni kívülről is. És talán ez az egésznek a lényege, az egész fehér nemű kérdésnek, hogy a fehér nemű nem fogja megváltoztatni a testedet, de meg tudja változtatni azt, hogy hogyan érzed magad a testedben. Na, most, hogy ilyen költői voltam, és kifejtettük a fehér nemű trendeket, azért szeretnék egy picit beszélni az alakformáló fehér neműkről is, mert akármennyire szeretjük ezeket a szép és szexis fehér neműket, azért bizony néha szükség van alakformáló fehér neműre is, és bizony én magam is hordok néha alakformáló fehér neműt, vagyis
hát nem is néha, minden alkalommal, amikor nektek megmutatok valamilyen outfitet, minden alkalommal van rajtam alakformáló fehérnemű, vagy hogyha tényleg valami olyan ruhát veszek föl, amiben azért a kis hurkáim kihurkásodnak, akkor mindig inkább egy alakformáló fehérneműt veszek föl, aminek nem feltétlenül kell csúnyának lennie, néha csúnya, de nem muszáj. Például ez az, amit én most mutatok nektek, ez a kedvencem. Hát ez így néz ki. És ez például egy tangás kis fehérnemű, és ezáltal szerintem hátulról is tök jól néz ki, nagyon jó feneket csinál bizonyos értelemben, és látjátok, tök kényelmes, nincsen benne semmi, mi ez, merevítő, nincsen benne push-up, nincsen benne semmi, csak maga, ahogy megvan, biztos ez most így jól belezizeg nektek, inkább nem morzsolgatom, szóval, hogy ebben nincsen semmi, csak ahogy az anyag van kialakítva, ezáltal fogja nagyon jól összetartani az összetartani valókat. Egyébként ezt vékony lányok is felvehetnek ilyen típusú fehérneműt, mert van, ami kifejezetten vékonyabbra varázsolja a derekat, mert korábban mutattam nektek, nekem van olyan bugyim is, amilyen hasleszorítós és ilyen nagyon vékony derekat csinál, azt is előszeretettel szoktam használni, de ezeket tényleg kifejezetten olyan ruhákhoz szoktam felvenni, amikor nem feltétlenül akarom, hogy látszódjanak a kis hurkácskáim. Tudom, hogy ez most egy kicsit szembe megy a magabiztossággal, de van, amikor pont erre van szükséged ahhoz, hogy magabiztos legyél. Egy alakformáló fehérneműre, hát már nem tudok beszélni. Szóval ez egy nagyon egyszerű, egy H&M-es kis body, és az H&M-be vettem egyébként ezt a hasleszorítós bugyit is, úgyhogy nézzetek körül, mert nagyon-nagyon jó áron lehet kapni, nagyon-nagyon jó minőségű alakformáló fehérneműket, úgyhogy szerintem ez egy abszolút imádás kis darabocska. Nézzétek meg, hogy nektek milyen darabokra van szükségetek, és szerintem ez a lehető legjobb megoldás, mert jó minőség és viszonylag jó áron is van. Hát ennyi lett volna, amit így a fehérneműkről szerettem volna elmondani nektek. Egyébként képzeljétek el, hogy készítettem egy teljes Valentin-napi óriás ilyen maratoni videót a Púderszoba adásba, de annyira sikamlós témákat érintettem, hogy annyira zavarba voltam tőle, hogy végül is ez nem ment adásba, és egyébként legalább 6-szor föl is vettem, mert mindig valahogy elröhöréztem az egészet, úgyhogy ennek volt a része ez a fehérneműs kis trend szösszenet, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ezt azért megosztom veletek, még hogyha a teljes videót nem is, azért lehet, hogy nem gondolnátok, de én egy viszonylag szégyellős, vagy nem tudom, ilyen kicsit visszafogottabb csajszi vagyok, úgyhogy úgy döntöttem, hogy ez túlságosan sikamlós volt az a videó, és nem engedtem ki nektek. Egyébként én úgy vagyok a Valentin nappal, hogy tudom, hogy sokan mondják azt, hogy micsoda hülye amerikai ünnep, és csak a pénzhajszás, és ez a kereskedők ünnepe, és micsoda hülyeség. Én ezt nem így gondolom, de azért, mert én ünnepszédelgő vagyok. Én úgy gondolom, hogy az ünnepek teszik az életet élhetővé, vagyis szépé, és én minden egyes ünnepet nagyon szeretek megünnepelni. Így van ez a Valentin nappal is. Nekem nincs partnerem, akivel ünnepeljek, de mégis izgatottan várom a Valentin napot, és biztos vagyok benne, hogy fogok is csinálni valamit Valentin nap alkalmával, mert hát ez egy ünnep. Ugyanígy vagyok a karácsony, szülinap, névnapot is ünneplek. Én mindent ünneplek, mert ez hozzáad az ember életéhez. Miért ne? Tök jó kizökkenni egy kicsit a hétköznapok szürkeségéből. Ez nem azt jelenti, hogy most egy nem tudom milyen luxus vacsorára kell elmenni, ez lehet annyi, hogy egy picit egymásra figyeltek a partneretekkel, egy kicsit közelebb kerültök egymáshoz, egy kicsit alkalom arra, hogy mélyebb beszélgetéseket kezdjetek egymással, szóval miért ne használnánk ki a Valentin napot, nem? És hogyha valaki szingli, akkor meg Valentin napozzon a barátnőivel. Az is egy tök jó
megoldás, legalábbis szerintem. Úgyhogy ne ítéljük el ezt a szegény Valentin napot, hanem inkább használjuk ki. Mit gondoltok? Na, nagyon kíváncsi vagyok, hogy tetszettek nektek a fehér nemű trendek. Ti foglalkoztok-e ezzel a témával egyáltalán, hogy szép fehér neműt viseljetek, vagy mik a gondolataitok ezzel kapcsolatban, illetve a Valentin napról írjátok meg kommentben. Hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen lájkoljátok, tudjátok, hogy ez nekem nagyon sokat jelent. Osszátok is meg, kérlek, lehet, hogy másnak is szüksége van egy kis fehér nemű tippre, hype-oljátok a videót, ez is sokat jelent, mert ezt viszi így az algoritmus. Ha nem vagy feliratkozva, akkor nem is tudom, hogy mire vársz, mert nagyon klassz videókkal jövök, és ha nem iratkozol fel, akkor lehet, hogy soha többet nem látjuk egymást. Az pedig mennyire szörnyű lenne, nem? Úgyhogy iratkozzál fel gyorsan. Nagyon köszönöm a csatornatagoknak a támogatást, szerintem a napokban jön ki egy új videó nektek, úgyhogy remélem, hogy majd várjátok, és hát nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem ma is, és megnézted ezt a videót, találkozunk legközelebb. Sziasztok!